Kérdezhetnék valamit? Persze. Lehet, hogy Castle meleg? Hogy micsoda? Nem. Akkor maguk mégis együtt kavarnak, csak titkolják? Nem, mi nem kavarunk, de miért? Az este felhívtam Castle-t magamhoz, de olyasmit mondott, amit eddig még soha egy pasi sem. Mit? Nemet. Nemet? Hát én nem értem. Magába van esve. Maga viszont mégsem akar engedni a kölcsönös vonzalomnak. Ezért fantáziál magáról a könyveiben. Ez már a verbális maszturbáció. Na jó, ennek mi köze van hozzám? Nem csak úgy brahiból öltöztem fel így. Maga Nikki Heath, ő meg Jamison Rook. Az anyaggyűjtéshez le is kell feküdnöm vele. Nem beszélné rá? Mégis mit mondjak? Mit tudom én, engedje meg neki. Most dolgom van. Ott kint.